hanem musicalek világába fogunk, mert hogy a nyomozás mellette musical színészkedsz. Igen, ez így történik. Tulajdonképpen a kislánynak köszönhetem az egész történetet, mert beirattuk ezelőtt 7 évvel egy helyi tánciskolába. Majd 4 év ezelőtt volt egy olyan eset, hogy az egyik szereplő megbeteg lett, és akkor én elvállaltam, hogy eljátszom helyette. Egy napom volt arra, tulajdonképpen ezt az egész megoldjam, de végül sikeres lett. De azt, hogy egyetem vállalkoztál rá, tehát például nálunk az nem egy reális helyzet, hogyha esetleg valaki kiesne, akkor apukám elvállalna egy musical szerepet, mert fel sem merülne át. Gondolom, hogy azért valami hajlam volt. Igen, visszanyúlik a múltba, mert én érettségi után szerepeltem ilyen amatőr zenekarokban is, Miskolcon és környékén, tehát tulajdonképpen a zeneszeretetem az mindig meg volt bennem. Hogy fér meg a rendőrködés mellett az, hogy valaki színészi ambíciókat dédelget? Hát igen, tulajdonképpen mind a kettő egy más-más dolog, de végülis az életben szerepeket játszunk, tehát amit a rendőrségen én megoldok nap, mint nap, azt későbbiek során felhasználom a színészi pályafutáson során. De mégis hogy kell ezt elképzelni? Elég nehéz a feladat az, amit végzünk nap, mint nap, tehát ez a rendőri pálya is, tehát az ember olyan tragédiákat lát, illetve átmegy olyan élethelyzeteken, amiből egy picit ki kell szakadni, és tulajdonképpen ez a része, hát inkább éneklésnek nevezném ezt, ez sikerül abban kizökkenteni az embert ebből a hétköznapi dolgokból. Hány fellépésed van egy hónapban? Hát most egyre több lesz, most készülünk egy országos versenyre, ez áprilisban lesz majd Pápán, tulajdonképpen erre készül most gőzerőkkel. Milyen darabban? Ez a József és a színes vászonálunk. De feleséged is játszik benne, igen, ugye? feleségem is játszik, illetve a kislányom is, tehát mind a hárman együtt vagyunk a színpadon. Mint az Ördögnék családja, ők is családilag. Melyik a kedvenc szereped? Nehéz kiemelni, ha visszagondolok, a Jézus Krisztus szupersztárban volt mondjuk a Kajafás, az egy elég nehéz szerepnek jellemezni, illetve Dzsungelkönyvéből nagyon szerettem a Balut játszani. És a kislányod játszottál a Maugulit, vagy? A kislányom táncol, illetve a feleségem is velem együtt énekel. Tök jó. És képzeld is magad? Tessék? Képzeld is magad? Persze, 2 éve járok folyamatosan értelemhoz hetente 2-szer, és akkor próbálom valamit azért csiszolni a hangom. De ezt hogy kell elképzelni egy napodat, hogy reggel elmész dolgozni, és akkor este beakasztod az egyenruhát? Nincs egyenruhám, tehát én csak civilben dolgozom, nyomozó vagyok, de reggel elmegyek dolgozni, és akkor este hazaérek. Szinte minden nap ez így kíséri végig az életemet. De a nyomozó élete nem ilyen rendszeres, hogy reggel 8-tól este 4-ig nyomozunk? Van valamikor készenlétet kell adnom, ez azt jelenti, hogy 6 hetente 1 hétig benn vagyok, és ha bármilyen rendkívül cselekmény történik, akkor mennem kell. De hát ezt valahogy mindig összetudjuk ezt. Nagyon humánosak a főnökeink, tehát úgy állok hozzá a dolgokhoz, hogy ők is eljárnak fellépésekre is. Ők elmennek megnézni téged? Elmennek megnézni, igen. Tehát nagyon adok az ő véleményükre, tehát nagyon sokat lehet építkezni abból, amit ők visszajelzésként elmondanak. Egy ilyen zárt közösségben, ráadásul, ahol ilyen férfias munkát folytatnak, ott nem fordul elő, hogy ha kedvességből, szeretetből, de mondjuk kóstolgatnak? De, vagy? persze. Főleg, mikor meglepnek a macskák jelmezében. Ja, hát, volt is egy ilyen ragadvány, nem egy darabig ezzel kapcsolatban a macskákkal. De ez mindig. Nem egy cicának hívott mindenkiben az ősöm? Hello, cica. Nem, de ezt úgy kell elképzelni, hogy mindig történnek ércelődések, de mindig, tehát az összes kollégám pozitívan áll ez a dologhoz. Tehát olyan negatív visszajelzést nem olyan hallottam még, ami ezzel kapcsolatban. A feleséged is képzi magát, ugye? Tehát úgy tudom, hogy együtt jártok énekórán. Sőt, a kislányom is, tehát mind a hárman járunk énektanárhoz. A feleséget nehéz volt, végülis neki nem áll messze a pályától. Nem jöttek el? Még születik 1-2 gyerek, és akkor a muzsika hangja. Ja. Tulajdonképpen neki nem áll messze a pályától, mert ő óvónőként dolgozik, de nehezen adta rá a derekát, hogy tehát ő 2 éve szerepel velünk folyamatosan. Otthon megbeszélitek, vagy visszanézitek magatokat, vagy hogy kritizáljátok egymást? Tehát én nagyon kritikus vagyok önmagammal szemben, tehát én mindig nézem, mindig visszanézem, és rengeteg hibát találok benne, viszont ezáltal ez jó, mert az ember így tudja magát mindig fejleszteni. Illetve otthon sokat gyakorlunk, tehát például most a József és a széles vászonkamerában a feleségem játsza a feleségemet, mert én vagyok Potifárni, a kis csalfasszunkat. Rád otthon De milyen szerencsés, mert én például meg te se gondolom, hogy mi csináljuk nagyjából azt, amit ő, hogy szerepelünk, és egyébként hobbiként nem nyomozhatunk. Hát nem, ez fordítva lenne. Nem, hát ez fordítva nem lehet. Nem lenne valami teljesen, na igen, hogy az jó lehet, hogy valami teljesen éjszakánként más csinálni. Figyelj,
Még egy ilyen szűk fekete rucit felkapsz, valakinek a nyomába ered, még ez most nem a legideálisabb időpont neked most semmi másra. Ez így van, de utána... Nem áll meg az élet utána. De utána, és most is be tud épülni a bűnözők közé. Igen, be tudsz épülni valami bűnszervezetbe. Milyen hiteles kis tégla lennél most? Nem ismer senki, plusz hát abszolút életszerű, hogy egy kis malónak Púpos tégla. Ja, nagyon-nagyon szépen köszönjük, és hát további sok-sok sikert, remélem, hogy látunk mi is. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Köszönöm szépen. Köszönjük.